szépen. Gabriela, welcome on today's call. Hölgyeim és uraim, jó estét kívánunk mindenkinek! Üdvözöljük Domen Vidergárt, a ma esti hívásnak a fő vendégét. Good evening once again, 8 p.m. Central European Time, 10 p.m. Dubai time. Once again, welcome on a special call for Roland Kege and the entire organization all around the globe. Szerda este 8 óra van, és nagy szeretettel üdvözlök mindenkit ezen a különleges híváson, Kege Roland teljes organizációját globálisan. With me, our dear Gabriela from Hungary. We are also translating this call into the Spanish and with Mr. Standa, so we are having multiple languages covering on the same call. Ezt a hívást ma több nyelvre tolmácsoljuk, a magyar nyelv bőséges szókincse miatt ugye megy itt élőben magyarul, de a háttérben Olivia kolléganőm spanyolra és Standa cseh és szlovák nyelvre tolmácsolja. Ladies and gentlemen, this call, it's for you, it's for your leadership, it's for every client inside of your organization in order to give you all the information about the progress, about the plan for 2025, and what each and everyone can expect in the upcoming months and in the upcoming years. Ugye ez a hívás azért jött létre, hogy titeket, vezetőket és minden ügyfelet tájékoztassunk a jelenlegi folyamatokról, és hogy merre tartunk a következő időszakban, az év hátralevő részében, hiszen nagyon fontos, hogy képbe legyetek a fejlődésekkel. If I start with MAVIE Global, once again, ladies and gentlemen, MAVIE Global is the platform to unite the community and to connect this community with different kind of technology, advanced and crypto projects. Ugye, hogyha azzal kezdjük, hogy mi a MAVIE Global ugye az a platform, ahol a közösséget összekapcsolja különböző projektekkel, melyek technológiai, fejlett, innovatív projekteket hoznak lehetőségként számunkra. Now, all these ideas, all these visions, 1.5 years ago, there were just very, very fancy presentation. Now, all these projects are live, and most of them, they are already showing the results. But even more important, we need to realize the expect and the potential that it's coming in the upcoming months and years. Ugye a legtöbb projekt egy-másfél évvel ezelőtt még csak menő prezentáció volt, de ebben a pillanatban minden projekt elindult, és fontos, hogy megnézzük az elvárásokat és a potenciált ezekben a következő időszakra. Ladies and gentlemen, on today's call, we will speak about FlipMe. We will speak about the transferability of the NFTs. We will speak about cleanup and Signally. We will speak about Ultron Foundation, and even more important, we will try to clarify as much as questions as you. Ugye, hölgyeim és uraim, ezen a híváson beszélni fogunk a FlipMe-ről, beszélni fogunk a Cleanupról, beszélünk az NFT kihelyezési vagy áthelyezési folyamatról, és mindenről, ami kérdéses, az a fontos, hogy a legtöbb felmerülő kérdést itt ma meg tudjuk válaszolni. Now, ladies and gentlemen, we will open this call with the project that, based on my personal opinion, has got by far the biggest potential, and the project name is the FlipMe. Ugye azzal a projekttel fogjuk kiindítani, ami személyes véleményem szerint a legnagyobb potenciált rejt magában, méghozzá a FlipMe. That's why I will take this opportunity. I would like to invite on the call the gentleman who put all the dots together, who will share in front of the big audience where this project was, where we are, and even more important, where we are going. Úgyhogy megragadom a lehetőséget, és annak az úriembernek szeretném átadni a szót, aki az összes pontot összekötötte, meg tudja mutatni itt élőben a nagy közönség előtt, hogy hol vagyunk most, merre tartunk, és mik a következő várható témák a projektünk kapcsán. When we are speaking about cryptocurrencies, when we are speaking about banking sector, when we combine everything together, everything becomes even more complicated. Amikor kriptotérségről beszélünk, kriptotérről, aztán mellette a banki szektorról, és főleg, hogyha ezt a kettőt összekombináljuk, akkor nagyon komplex és nagyon komplikáltá válik minden.
That's why I will take this opportunity once again. Mr. Matjaž, thank you very much for joining this call. And we will go over some important questions for our Hungarian and our Roland Kege organization that so far it's one of the biggest one on the planet. And we give all the necessary informations. So all the leaders and even more important, all the clients, they will feel safe what is coming in the upcoming years. Úgyhogy szeretném, hogyha köszöntenénk Matjažt, a vezérigazgatóját a FlipMe projektnek, és beszélni fog mindenről, hiszen Kegye Roland organizációja a MAVIE Globál világában az egyik legnagyobb, és nagyon fontos, hogy mindenki értse, pontosan lássa, és biztonságban érezze magát a várható fejlemények kapcsán. Matjaž, good evening and welcome on today's call. Good evening. Jó estét kívánunk Matjažnak, köszönjük szeretettel. Good evening, Matjaž. Okay, first of all, thank you for this introduction and good evening to everyone and hello to everyone. I don't know if we are all in the same time zone or there are different time zones. I'm not sure in this call. Én is köszöntök nagy szeretettel mindenkit, aki különböző időzónákban is van, mert ugye azt mondta, hogy ebben a pillanatban azt se tudja, hogy ki honnan kapcsolódott, de köszöni a lehetőséget, és kezdjünk is neki. Allow me just one thing. We have actually a special, so I have in principle a special connection with Hungary because Hungarians are basically one of the seldom people that actually know how to pronounce Matjaž. Egy különleges kapcsolódásom van érzelmileg a magyarokkal, úgyhogy nagy szeretettel köszöntöm őket, mert ők talán a kevesek egyike, akik a Matjaž nevet egyáltalán ki tudják helyesen ejteni. Okay, Matjaž, I'm sure that everyone is already practicing or at least trying to practice, but I suggest we have so big agenda today. Yes. Let's jump straight into the content. Úgyhogy azt javaslom, hogy ugorjunk is a közepébe, mert mindenki már gyakorolta a nevet, és szeretettel köszönteni tudjunk, de rengeteg téma van, amit le kell fednünk, úgyhogy el is kezdjük. Matjaž, the first question is the vision, the first presentations, the entire development so far. Can you please describe in a few minutes how this journey was and where we are today? Az első kérdésem az lenne hozzád, hogy ugye a víziótól indultunk, és kérlek magyarázd el pár mondatban, hogy hol tartunk ebben a pillanatban, gyakorlatban, hogy mennyire haladtunk előre. Thank you. Usually when I get a question like that, I usually go too deep and then I'm too long. So that's why Domen is now saying that I have to do it in a few minutes. So if we go from the beginning, basically we started with an idea. We started with how to create something which is new, something which is innovative, and something which is not yet on the market. Tehát ugye általában, amikor ilyen kérdést kapok, akkor általában túlságosan mélyre is ások, és hosszan tudok beszélni róla, ezért mondhatom el, hogy nagyon röviden, mert az egész egy ötlettel indult, és az volt az ötlet, hogy lefejlesszünk, vagy kitaláljunk egy olyan valamit, ami teljesen innovatív, és teljesen új a világban. And of course, when you start with a goal like this, there are a lot of unknowns, which you have to resolve on the way. Nyilvánvalóan, amikor ilyen dolog van kitűzve, akkor rengeteg ismeretlen van az út közben. So I'm actually very pleased with what we have accomplished so far. So we have, I will say, remove majority of these unknowns, and we have actually established ourselves on the radar of financial applications. De szeretném elmondani, hogy nagyon elégedettek vagyunk a csapatommal együtt ebben a pillanatban, hogy hol tartunk, sikerült a legtöbb ismeretlen már megfejteni, kiküszöbölni, és szeretném jelezni, hogy már a pénzügyi világ radarján megjelentünk. There was of course a lot of things where we needed to explain actually to the industry how we want to do it and why we want to do it like that and so on and so on. But I think we managed to, I see, based on the response of the providers, that we have managed to do that successfully.
And for me, one metric is that now we are already getting requests from providers to actually join to our project. Úgyhogy ez nem csak az én megérzésem, hanem konkrétan mondhatom, hogy a legtöbb ismeretlent sikerült megfejtenünk és megoldást hozni rá, mert az egyik legfontosabb visszajelzés, az ugye a szolgáltatók megértették, az elején nagyon sok mindent el kellett magyarázni, mert teljesen új hozzáállás volt, és az egyik legfontosabb mérce, hogy nem csak a meglévő szolgáltatók, akivel a tárgyalási folyamat a végén van, vagy már elkezdtük integrálni, hanem újabb szolgáltatók elkezdtek megjelenni, ők kopogtatnak az ajtóinkon. So if I go into let's say certain sections, for me the biggest accomplishment was of course to be approved on the App Store, because this was one of the biggest challenges. And in other terms, we have actually proved or we have set the proof of concept on all of the areas that we planned. So one of them is the blockchain part, and the other ones are so the first so debit card provider, the first crypto to fiat exchange, the first on-ramp, and so on. So basically all of the, let's say, foundation is set, all of the foundation is laid, and it is solid. Ugye az egyik legnagyobb kihívás és az egyik legnagyobb eredmény is ezáltal természetesen az, hogy jóvá hagyták az applikációnkat az App Store-on, hiszen az nagyon szigorú és rengeteg kihívás volt ugye a folyamat közben, úgyhogy ez egy óriási eredmény, és akkor amint ez elindult, természetesen itt vannak a szolgáltatók is, megvan az első kriptokártya szolgáltató, elő van készítve, és hamarosan integrálva lesz az első bankkártya szolgáltató is, és ugye megvan az első on-ramp szolgáltatás is. Az on-ramp az azt jelenti, hogy kártyával fizetek be, és a végén a befizetés a kriptóban érkezik. And of course, we have how do you say, surpassed the first quality test, because I can say that now we can establish 8,000 total downloads and total users we have registered on the application, and we are getting less than one support ticket per day. So for me, this is a success in our let's say logic and in our development. Az első minőségi tesztet is megugrottuk sikeresen, hiszen óriási eredmény az, hogy most már közel 8000 vagy több mint 8000 letöltés van a két szolgáltatótól, Android és iOS, és ami óriási eredmény, nagyon boldog vagyok és elégedett, hogy kevesebb, mint átlagosan napi egy support megkeresés van, ami azt jelenti, hogy az emberek tudják és egyszerű használni. But of course, even though 7,000 or 8,000 users sounds like a big number, for us, I will not consider it a big number. For us, the big number will be 10, 100 times like this, because this is the goal that we want to achieve. And we are at the beginning, I would say. We are not yet somewhere where we could say, aha, now we can sit down and relax. Természetesen soknak tűnik ez a 7-8 ezer számunkra, hiszen most indultunk el, de hát egyáltalán nem ez a cél. Majd akkor mondhatjuk, hogy már egy óriási lépést tettünk, amikor már ennek a 100-szorosa van, hiszen az a cél, és akkor fogjuk tudni mondani, hogy most már valami komolyat letettünk az asztalra. So basically, I think maybe Doman, I can just go to the next, let's say next stage. What are we planning, and what is the, let's say, next phase? So basically, the first thing, of course, are the second provider, the third provider for the debit cards, and one more important thing. We are successfully concluding everything with connection and I would say all of the mechanisms for redemption of the cards, for redemption of the packages, and to actually include basically our principal or our founding community to the project, so that they can see what they have actually participated in, or what they are participating in. Ugye szerintem el is kezdem a következő fázis, Domen, mert bizonyára ez a következő értelmes pont a
az információ kapcsán, hogy a második fázis, ahol most tartunk, gyakorlatilag a beépítése a szolgáltatóknak, ugye a következő 2 kártyaszolgáltató, amit hamarosan integrálni fogunk, és ami nagyon fontos, hogy a június elejéig meg tudják az emberek kapni azt a szolgáltatót is, ahol a megvásárolt kártyákat le tudják hívni, és elkezdik tudni használni, hiszen fontos, hogy az alapközösség, akivel elkezdtük ezt az egészet, lássa, hogy mi az, ami konkrétan használhatóság szinten a kezében van. But of course, this is then not the end of the road. This is just, let's say, one more KPI, so to speak. And then of course going to add, adding providers, adding offer to our users to actually go into a situation where we can let's say we can be proud and offer the best, the most optimal service and the most tailored service possible for the user, and on the other side to offer the best or the most productive community to the partners. So basically to create the how to say, the synergy between, on one side, marketplace for the partners, and on the other side, I would say financial Amazon for the users. Ugye természetesen ez nem az út vége, hiszen csak most kezdtük el, ezek az első célok. Ugye nagyon fontos, hogy újabb szolgáltatókat hozzunk, újabb partnereket keresünk meg, és az a célunk, hogy a legoptimálisabb és a legszemélyre szabottabb szolgáltatást tudjuk nyújtani, hogy azt tudjuk mondani, hogy bárkit, bármikor ki tudunk szolgálni, hiszen azt szeretnénk, hogyha egy igen termékeny közösségünk lenne itt, ami egyrésztről ezt a szinergiát lehetővé teszi, hogy egyik oldalról a szolgáltatóknak egy nagyon komoly közösséget tudunk nyújtani, mint felhasználói közösség, célpiac, a másik oldalról pedig a felhasználói közösségünket teljes mértékben, teljes igényeinek megfelelően személyre szabottan a különböző régiókban ki tudunk a szolgáltatásokkal ugye elégíteni. Matjaž, you said 8,000 downloads in the first few weeks of existence. Yes. Please, can you please let us know which providers are already integrated? They are integrating right now, and they are gonna be integrated until June 10. Okay. Ugye azt szeretném elmondani, hogy a 8000 letöltést említették körülbelül, szeretném, ha elmondanád, hogy melyek azok a szolgáltatók, amik már be vannak integrálva, mi az, ami most lesz, és mi az, ami június elejéig, az első hétre célozták meg, benne lesz még. So right now, current status is we have ArcFi debit cards, we have Alchemy on-ramp, we have Sparta for crypto to fiat exchange, and we are now including, basically in the next days, we are including Bluebank. Bluebank is the second provider for debit cards, and then we are continuing with Bitcoin Black for physical cards and for virtual. Ugye az, aki már be van építve, az az ArcFi, az Arc Finance, ugye tudjátok, a virtuális kártya, az első debitkártya, a debitkártya feltölthető kártya szolgáltató, aztán ott van az Alchemy Pay, az on-ramp szolgáltató, hogy fizetsz a kártyával, és a kriptóba tud megérkezni a pénz, aztán ott van a Sparta, amelyik az átváltást a különböző valutanemek kriptó között tudja megoldani, érkezik a Bluebank, ő lesz a második debitkártya szolgáltató, és hamarosan integrálva lesz ugye a Bitcoin Black is, akinek a megvásárolt virtuális, illetve a fizikai kártya szolgáltatása is lesz. And we are actually connecting in these days, we are connecting MAVIE back office withdrawal options. So basically, I don't want to go too deep into that, but withdrawal of NFTs to our wallet, so that we can make, I hope, the easiest management or the easiest way how to manage your NFTs in one application. És ugye dolgozunk rajta, a napokban fogjuk befejezni maga
az NFT kihelyezhetőséghez szükséges megoldást is a FlipMe applikáción belül. Nem szeretnék túlságosan mélyen belemenni ebbe, de az a lényeg, hogy a lehető legátláthatóbb, legegyszerűbben használható felületet tudjuk nyújtani a felhasználóinknak. Okay, Matthias, so you mentioned a lot of integrations right now and until June 10th. Yes. So literally the users on June 10th, he will log into the MAVIE Global Back Office. He will be able to withdraw all the commissions straight to their FlipMe application. He will have an option to redeem all the cards, plus even more important, he will have all the NFTs that everyone has purchased inside of their application. Yes. Jól értettem, hogy ugye június 10-ig az imént kifelejtettem, hogy még azon is dolgoznak, hogy a webirodát összekötik, hogy a jutalékot is ki lehessen helyezni. Tehát június 10-ig össze lesz kötve a MAVIE webiroda, ki tudják a jutalékot, ki tudják az NFT-t is helyezni, és az összes szolgáltató többek között az, amivel a kártyákat is, amit megvásároltunk, lehívható lesz. So the plan is to actually make a one-stop shop for all of the blockchain transactions that are needed and that are in principle used already on the MAVIE back office, and to actually make it not only the same, but actually make it easier for the user. So I will just give you an example. For example, if we have a withdrawal. And so somebody opens a FlipMe wallet, we are automatically putting a few ULX tokens or ULX coins to the wallet to actually not worry about the gas, but actually have, you know, immediate option to transact. Not only, now we have to go back and put the gas and do this and do that, but I mean, as soon as you open, you have it ready, plug and play. Ugye pontosan így, ahogy a Domen mondta, de amit még szeretnék elmondani, hogy értelmezhető legyen mindenkinek, hogy a célunk az, hogy a FlipMe ez egy ilyen one-stop shop legyen, tehát egy helyen mindent meg lehet találni, ami a kriptotérben a pénzügyi szolgáltatásokkal kapcsolatban szükséges, leginkább használt funkciók, elsősorban a MAVIE közösségen belül és ezen a projekten belül, de nem ugyanilyet, mint ami eddig volt különböző szolgáltatók összekapcsolásában, hanem sokkal egyszerűbbet, és ehhez például, hogy gyakorlatban értsétek, letöltöd az applikációt, és mi már eleve ráteszünk egy pár ULX coint, ahhoz, hogyha utalgatni akarsz rajta jutalék ide-oda átváltani, ne kelljen azon fájni a fejednek, hogy nincs rajta ULX, mert az ULX blokkláncon már mindjárt, ami a gas fee-hez, ugye az utalási költséghez kell, úgyhogy ezt is megkönnyítjük. Okay. When we are speaking about the future development, I'm speaking about second half of 2025. Can the entire community expect the completely new roadmap? So when the clients will ask what is coming in the second half of 2025, even more important, what is the vision? That kind of documents, I know they are already in the preparations based on knowing your team. When do you think that kind of information we can put out to our community? Tehát a 2025-ös évre beszélünk egy útvonaltervről is, ahol pontosan látszik, hogy miután következik. Mit gondolsz, hogy mikor hozható ez nyilvánosságra, mikor látod, hogy ez olyan állapotban lesz, hogy ezt meg tudjuk a közösségnek mutatni? So, basically, I think we will use, because right now we are really full stack, so we are working, we have you know, tasks up to, I mean, over our heads. So basically, I expect that we will have this set in the summer months. So probably end of July, something like that. The document should be published. Number one, and number two, when you are talking about the vision, in principle, the vision is not so complicated for us. So for us, the vision itself is to create actually a system where the partners can actually connect without our intervention. So to create a protocol where this will be a public, let's say, connection, they will apply to our system. As soon as we approve them, they will get
let's say, security token, or however we will call that. And they will be able to integrate themselves, because this then actually creates the freedom of choice that we were and we are still promising, and that we are how to say that, with which we can provide the best service to the user in the end, because then we create actually the competition between the providers and create the let's say the most, maybe not even the cheapest always, but the most optimal solution for every service. Oké, tehát az első kérdés, hogy mikor tudjuk az útvonaltervet bemutatni. Ugye nyakig ülünk a feladatokban, úgyhogy leghamarabb július végére, de akkorára nagyjából ezt a dokumentumot el tudjuk készíteni, és akkor közé tudjuk tenni mindenki számára. És hogyha a vízióról beszélek, az nem túl komplikált, mert nem más a célunk, mint létrehozni egy olyan rendszert, egy ilyen folyamatot, ahol az újabb szolgáltatók, partnerek, anélkül, hogy nekünk ott kéne lenni a folyamatban, úgy tudnak bekapcsolódni, hogy ezen a folyamaton ugye végigmennek, és egy automata kapcsolódás a projektünkhöz meg tud történni. Gyakorlatilag egy ilyen nyilvános bekapcsolódási lehetőség külső szolgáltatók által, és ez azt fogja létrehozni egyrészt, hogy versenyhelyzet lesz a szolgáltatók között, akik a platformon belül elérhetők, másrésztről pedig, amit ígértünk, és ez a legfőbb célunk, hogy a választás szabadságát megadjuk mindenkinek globálisan, hogy éppen aktuálisan melyik helyszínen, melyik pénzügyi szolgáltatót tudja használni. Úgyhogy ez egy nagyon fontos dolog, és teljes mértékben ennek az irányelvnek a mesdjén megyünk előre. Okay, Matthias, on this call there is more than 500 people. It's even more important. My suggestion is that we invite everyone on App Store and Google Play. For everyone who didn't download the application so far, once again, more than 8,000 downloads already happened in the first weeks. I believe that we can encourage everyone to go to find the FlipMe application, to download it, to test it, and to speak about it. Ugye Matthias fantasztikusan elmondta a dolgokat, és azt gondolom, hogy a legfontosabb, hiszen több mint 500-an vagyunk ezen a híváson, hogy arra bátorítsunk mindenkit, hogy töltse le az applikációt, vagy az App Store-ból, vagy a Google Play áruházból, és elkezdje használni, és mutassa meg másoknak is, hiszen most már 8000-en használják, de nagyon fontos, hogy egyre több ember ismerje ezt meg. Yes, also from my side, of course, I would like to thank everybody who has participated from the beginning, number one. Number two, everybody who has already downloaded and is already part of the network that we are creating. And of course, invite everybody to download, to try it, to give us their feedback, to tell us, okay, maybe give us even a suggestion or something like that. We are open for all of it. And I would like to thank everybody who is already using the application, and everybody who is here to actually also for the patience, because you know, I have to say sometimes, you know, the developers are not praying to the right God, and sometimes things are taking a little bit longer than anticipated, and we have to go back and then forward again. So thank you for all of your patience, and last but not least, thank you for supporting us and being part of this story. Igen, először is szeretném a hálámat kifejezni mindenkinek, aki már letöltötte. Szeretnék tényleg én is mindenkit arra bátorítani, hogy töltse le, és mutassa meg másoknak is, és kezdjétek tesztelni, használni, és nagyon szívesen veszük a visszajelzéseket, hogy működik, vagy esetleges elakadásokról, mert nagyon hálásak vagyunk, és nem utolsó sorban a türelmeteket szeretném megköszönni, mert picit hosszasabb volt, mert néha mi fejlesztők lehet, hogy a nem megfelelő istenekhez imádkozunk, mert néha elakad a fejlesztés az úton, de a támogatást és a türelmet nagyra értékeljük, és tényleg még egyszer szeretnénk a hálánkat kifejezni érte. Matthias, I know that you have another call. Once again, thank you very much for joining this call. I will wrap up the first part of the call that it's called
the FlipMe. Once again, thank you very much for joining this call. Thank you very much, and see you. See you soon. Thank you, Matthias, thank you. Köszönjük szépen Matthiasnak, tudjuk, hogy rohan egy másik hívásba, úgyhogy így az első részét a hívásnak ezzel, ami a FlipMe-ről szólt, befejezzük, and we can go forward, mehetünk is tovább. Okay, ladies and gentlemen, I would like to wrap up the entire, I can say, informational part from Mr. Matthias. Until June 10, another integrations will happen with the BluePay. We are speaking about the Bitcoin Black. We are speaking about getting all the commissions from MAVIE back office. Once again, the FlipMe application is already ready for all the NFTs. And once again, so far, more than 8,000 downloads confirmed from the CEO, Mr. Matthias. Tehát még egyszer akkor csak összefoglalom egy frázisban, hogy amit a FlipMe CEO-ja Matthias mondott el, hogy június 10-éig ugye újabb 2 szolgáltató lesz integrálva, a Blue Bank és a Bitcoin Black kártya szolgáltatók, ugye a második az, akinél a megvásárolt kártyákat is le tudjuk hívni, ők fogják majd a fizikai kártyát is ugye szolgáltatni, illetve az újabb integrációk között a MAVIE webiroda és a FlipMe összekötése van folyamatban, hogy a jutalékokat egyenesen ki lehessen oda utalni, illetve már elő van készítve, készen áll az NFT fogadására is ugye a FlipMe-nek az applikációja. Now, ladies and gentlemen, I already know the question that you are having it so far, when you will redeem your card that you purchase it, and even more important, where are the Bitcoin Black cards for all the blue diamonds and above? Ugye, tehát akkor igen, elmondtuk, de tudom, hogy az első kérdés, ami a fejetekben van, hogy oké, de akkor konkrétabban mikor tudjuk azt a megvásárolókártyát lehívni, és a fizikai Black, ugye Elite kártya, az hol van, hiszen megígértük, hogy mindenki, aki Blue Diamond és felette szinten van, meg fogja kapni ezt a vállalat részéről ajándékba. Ladies and gentlemen, 185 cards. It's already in Dubai. Once again, they are done. They are ready. Why? I know that they are here in Dubai because they send it literally to my address. Once again, after all the integrations that they will happen with the Bitcoin Black and all the providers, until June 10, when everything is integrated, here we will use our support agents in order bought or get the virtual card. Until June 10, you will be able to claim it and start to use it. I'm speaking about for the entire Roland Kege organization, like it was promised. Viszont van egy fantasztikus hírem, el tudom mondani, hogy 185 fizikai kártya már megérkezett, egyenesen az én címemre küldték el ide Dubajba, ezért itt ülnek a kártyák velem, és amint az integráció megtörténik, legkésőbb június 10-ig van ígérve, ugye rajtunk keresztül, a support csapaton keresztül fogjuk eljuttatni mindenkihez személyesen a kártyákat, úgyhogy nem egyenként fogják ezt kipostázni természetesen, hogy nehogy elveszen, és ugyaneddig a dátumig, ugye az integráció, amint megtörténik, mindenkinek, akinek jogosultsága van virtuális kártyára, ez alatt értem, hogy a teljes Kegye Roland organizáció le fogja tudni tölteni a virtuális kártyát, és elkezdi majd használni. In the chat, once again, if you don't have the application, for all the Android user or iOS users, download the application, start to use it, please let us know your feedback. Úgyhogy nagyon fontos, kérlek mindenkinek, juttassátok el mindenkihez, hogy töltsétek le az applikációt, vagy az iOS, vagy pedig az Android felhasználók ugye a saját telefonjukra, kezdjétek el használni, és nagyon várjuk a visszajelzéseket is, hogy hogyan működik. Before we jump to the transferability topic, once again, ladies and gentlemen, so far 8,000 people is contributing to all the payment hub and big package holders all around the globe. When the number will increase to 10,000, 50,000, 100,000, also the payouts for the big whale and the payment hub
will grow up significantly. Of course, it's also up to our promotion in our local markets. Úgyhogy lekerítve ezt a témát, nagyon fontos kiemelnem, hogy ez a 8000 letöltés, és a továbbiakban, amik érkeznek, 10, 50, 100 ezer felhasználó, de már ettől a pillanattól a kártya felhasználások hozzájárulnak a Payment Hub tulajdonosoknak a kifizetéséhez, és a Big Whale csomagosoknak a kifizetéséhez. Ahogy nő ez a szám, úgy látványosan ez a bevételrészesedés is növekedni fog. Ladies and gentlemen, we are moving into the topic that is called the transferability. Hölgyeim és uraim, és akkor kezdjük el a másik témát, a következő témát, méghozzá az NFT kihelyezhetőségről. The information that came out of MAVIE Global more than 1 year ago now became a reality. Az az információ, ami körülbelül egy évvel ezelőtt lett ugye átadva a közösség számára, mostantól kezdve életbe lépett. We are speaking about the products that you have purchased, and once again, from today's on, it can easily come, and it must come into your own custody. Tehát azokról a termékekről beszéltünk, illetve beszélünk, amit megvásároltatok a MAVIE Global ugye kriptóval kapcsolatos termékei közül, és a mai naptól ki kell helyezni mindenkinek a saját ugye tulajdonába, azaz a saját letéti felelőssége lesz, saját tárcájába. We didn't get hundreds of questions, we get thousands of questions when people will have an option to withdraw their NFTs, their product that they have purchased on MAVIE Global platform. Nem több száz kérdést kaptunk, hanem több ezer kérdést ez idő alatt, hogy mikor jön el az a pillanat, amikor végre kivonhatom, kiutalhatom, azaz kihelyezhetem a saját NFT-met, ami az én tulajdonom, amit megvásároltam a MAVIE Global platformján keresztül. Now, based on all the regulations, Mika, once again, MAVIE Global is giving the full ownership rights to purchase NFTs to the Ugye a Mika kripto szabályzásának megfelelően ezzel összhangban a MAVIE Global teljes tulajdonjogot ugye átruház minden megvásárolt NFT kapcsán a tulajdonosának, azaz a független disztribútoroknak és az ügyfeleknek. Once again, if you don't know how you need to do it, you don't need to worry. I want to calm everyone. Please don't call Gabriela. Please don't call Olivia. All the instructions are coming also into the local languages. Ha nem tudjátok, hogy kell csinálni, akkor egyáltalán ne ijedjetek meg, és nagyon kérlek, hogy ne hívogassátok se Gabriellát, se Oliviát, mert az összes információ a lépésről lépésre útmutatóval hamarosan mindenkinek a saját nyelvén meg fog érkezni. Once again, there is gonna be more than enough time to withdraw your own NFTs. Even if you don't withdraw it, the NFTs are gonna be transferred to the legacy contract, and you as a person, you as a buyer, you have exclusive rights to reach it and to claim the rewards and the NFTs. Ugye több, mint elég idő lesz ahhoz, hogy bárki ki tudja helyezni, hiszen csak ez pár kattintás lesz, de hogyha valaki ez nem jut el az infóidőben, és nem tudja kivonni, akkor sem történik semmi probléma, mert azokat automatikusan, ami a 30 napon belül nem lesz kihelyezve a tulajdonosa által, az a legacy okos számlára lesz, ugye az az örökség, magyarul a legacy, amit a MAVIE Globalból külön kihelyeznek, és majd onnan is az ügyfélazonosítást követően a tulajdonosa ki tudja helyezni a saját tárcájára. We start this call with the FlipMe application intentionally. Why? Because you can withdraw your NFTs straight to your FlipMe application or to your MetaMask.
Szándékosan kezdtük a FlipMe-vel ezt az információs blokkot, hiszen említettük, hogy az NFT-t azt kihelyezheted akár direktbe a FlipMe applikációdba, vagy a MetaMask tárcádra. Now, I would like to quickly guide you over the 6 points that everyone needs to be aware. I'm repeating myself once again. If you don't know how to do it, don't worry, the instructions are coming, and also all the informations into their own local language. Szeretném a 6 fontos pontot a feltételekből azért felolvasni, hogy mindenkinek a tudomására jusson ez az információ, de egyáltalán nem kell izgulni, ha valaki nem érti, nem tudja, mit kell csinálni, mindenki a saját nyelvén, a különböző országok hamarosan ezt az információt meg fogják kapni. Transfer of the ownership and control. Once your NFT is withdrawn, you are the exclusive owner and operator of the assets. Ugye a tulajdonjog átruházása azt jelenti, hogy amint az NFT-det kihelyezted, teljes és kizárólagos tulajdonossá válsz, és minden felelősség és felügyelet a saját illetőséged alatt lesz, tehát kizárólag te leszel a tulajdonosa és a kezelője is a saját eszközödnek. After the withdrawal, ladies and gentlemen, MAVIE Global doesn't hold your assets. You are in full control. You are having it. Once again, any kind of loss, it's on your behalf. MAVIE Global, after you withdraw your money from the ATM, bank doesn't guarantee you anything straight after it. Ugye a második fontos pont, hogy a kivonás, azaz kihelyezés után a MAVIE Global semmilyen felelősséget semmilyen felelőssége már nem tartozik, semmilyen következményért, ami esetleges elvesztésével jár attól a pillanattól, hogy a te tárcádban van, nem tartozik a felhasználók irányába. Ez olyan, mint a bankból kivontad a pénzed, vagy az ATM-ből, és utána a zsebedből az utcán elveszíted, akkor nem mehetsz vissza a bankautomatához, és szétrugdosod, hogy de elveszítetted a pénzed. Now, the third and the most important information, the reward distribution. If you withdraw your NFT, you will get it straight to your MetaMask or straight to your FlipMe application. A harmadik, és azt gondolom, hogy a legfontosabb információ, ami érdekel minket, hogy továbbra is az összes generált jutalom, ugye az NFT kapcsán egyenesen a FlipMe-be vagy a MetaMaskodba fog érkezni, éppen ahova kihelyezted az NFT-det. I know that your organization is huge, it's enormous, that you can inform everyone. If someone will not withdraw the NFT, you don't need to worry, everything is going to be transferred to the legacy contract, and every person with the KYC, he will be able to claim it and take its full control. Ugye, amit már az imént részben említettem, hogy ha valaki nem vonja ki az NFT-t, nem helyezi ki időben, akkor ezen a külön letéti okos szerződésen találhatja meg utólag, hiszen óriási organizációja van Kegye Rolandnak, és itt 500 ember segítségével el kell mindenkihez jutnia, de senki nincs veszélyben, mert utólag is lehet majd hívni. Once again, finality of withdrawals. Once you withdraw it, it's not possible to either call the MAVIE support, to call Gabriela, to call Olivia, to call Mr. Ferenc, to call Mr. Istvan, or to call Mr. Roland. Once you withdraw it, it's in your own custody. Nagyon-nagyon fontos, hogy abban a pillanatban, amint kivontad az NFT-det a MAVIE Global webirodádból, a kivonás végleges, onnantól kezdve nem tudsz felhívni se engem, se Oliviát, a latin-amerikai csapatok, se Szántó Ferencet, se Kádas Istvánt, se Rolandot, mert senki onnantól kezdve itt a cégen belül nem lát rá, és nem tud neked segíteni, hogyha valamit elrontasz, vagy bármilyen kérdésed van. Now, ladies and gentlemen, this slide
6 months, 12 months, 1.5 years ago, it was other way around. There were divisions, and on the other side, there was MAVIE Global Community. All the projects were division. Ugye, hölgyeim és uraim, pár hónappal ezelőtt, vagy egy évvel ezelőtt ezen a dián, amit látunk, az összes projekt még csak vízió volt. When we are speaking about the FlipMe, we cover this topic today. So far, 8,000 people, Alchemy Pay, Bitcoin Black, Google Play, and App Store done. The only thing is global expansion. Ugye a FlipMe-t azt lefettük, most már közel 8000 letöltés történt meg, elindult élőben, integrálva vannak a különböző szolgáltatók, használjuk most már csak a legfontosabb cél, a globális megismertetés és az expanziója a projektnek. 8,000 downloads so far in the upcoming every single month on a weekly calls or every 2 weeks. You will get all the updates when we reach 10,000, 50,000, 100,000. Tehát 8000 felhasználónál vagyunk most, és a következő heti hívásokon folyamatosan tájékoztatni fogunk mindenkit, amikor újabb mérföldkőhöz érünk. 10,000, 20,000, 50,000 felhasználó. Once again, all the payouts, when we are speaking about the big whale, payment hubs, and so on, they are scheduled every 3 months so far. If there will be any kind of change, we will let you know. Még egyszer, ugye ez az összes kifizetéshez hozzá fog járulni, ugye 3 havonta vannak kifizetések a Big Whale csomagosok számára, illetve a többi egyedi termék, ez a Payment Hubra vonatkozik. Ha bármi változik, akkor természetesen tájékoztatunk benneteket. Ladies and gentlemen, now we will jump on a topic name, FinUp, that it is directly connected with the partner name Signally. Hölgyeim és uraim, most pedig egy következő témához érkezünk, méghozzá a FinUp projekthez, amelyik partneri együttműködésben a Signalival működteti az egész szolgáltatást. We are speaking about a partner that so far the most contributed to all the big whale package holders. Arról a partnerről beszélünk, aki eddig a legnagyobb mértékben járult hozzá a Big Whale csomag kifizetésekhez. Now, based on all the informations, they say that here I can pay close attention, and I have announcement on today's call what will happen once again with the big whale strategy. Nagyon fontos, hogy most erre a témára kiemelt figyelmet fordítsatok, és fordítunk mi is, mert el szeretném mondani, megmutatni, hogy mi a következő lépés, mi fog történni a Big Whale stratégia kapcsán. Now, once again, before I will give you the information, It was lagging, so I couldn't hear your... Before I will give the information, first we will speak about the reasons and we will speak about all the updates. Tehát mielőtt az információt elárulom, akkor egy picit nézzük meg az infókat és az okát annak, amiért arra tartunk, amerre tartunk. Ladies and gentlemen, something that is very, very important in the cryptocurrency world, it's called the Bitcoin dominance. Hölgyeim és uraim, egy nagyon fontos ugye, dolog van, amit a kripto világban érteni és értelmezni kell, az a Bitcoinnak a dominanciája. A Bitcoin dominancia azt jelenti, hogy az összes kriptóba befektetett pénzből hány százaléka van Bitcoinban. Now, Bitcoin dominance shows if the Bitcoin dominance goes up, that means that most of the money people are putting only in Bitcoin. Ugye, és akkor ha ezt értjük, akkor amikor megy fölfele, azaz növekszik a Bitcoin dominancia, az azt jelzi, hogy az emberek, akik kriptót vásárolnak, a nagy részük
bitcoinba fekteti a pénzét. Now, we all know that the big way strategy, previously bullish strategy, was positioned inside of the altcoins, not in Bitcoin, but other cryptocurrencies. Ugye mindannyian tudjuk, hogy a Big Whale stratégia, amit előzőleg bullish stratégiának neveztek, az altcoinokra van kiépítve. If you remember also our old presentations, once the Bitcoin goes on all-time highs, then the alt season will start. But so far, this didn't happen. Ugye, hogy a régebbi prezentációkra is emlékeztek, akkor mindig mutattuk, hogy abban a pillanatban, amikor a Bitcoin dominancia elkezd csökkenni, akkor kezdődik az altcoin szezon, de ez eddig a pillanatig még nem történt meg. Now, if most of the people is putting money, banks, governments, ETFs, into the Bitcoin, the altcoins so far, they didn't move and they didn't perform how the big way strategy was positioned at the beginning. Ugye az embereknek a nagy része, és köztük azaz mellette, tehát az óriási intézmények, bankok, kormányok még mindig a bitcoinba fektetnek, tehát ez azt jelenti, hogy az altcoin szezon és az altcoinoknak a mozgása még a kanyarba sincs. Now, on today's call, I would like to inform everyone that big way strategy, even if the altcoins didn't perform, and even the altcoins season didn't even start, more than 98% of the people, they make a few percentages up to 50% of the profits. Ugye, és ezen a híváson szeretném elmondani büszkén, hogy annak ellenére, hogy az altcoin szezon egyáltalán nem kezdődött még el, mint a melléklet ábra mutatja, a stratégia az utóbbi időben nagyon jól teljesített, mert az emberek 98%-a, aki betett pénzt ide, pozitívban van, de van, akinek akár 50%-os profitja is van. Ladies and gentlemen, more than 12,000 clients out of the big way strategy will go out with zero or up to 50% in plus. Tehát több mint 12 000 ügyfélről beszélünk, akinek Big Whale stratégiában van pénze, és úgy fog ebből kijönni, hogy nulla vesztesége van, vagy akár 50%-os profitja a jelen állás szerint. 2 months ago, there was millions and millions the strategy as such in minus. Today, you are either in 0, 10, 20 or up to 50% in plus. Ugye 1-2 hónappal ezelőtt a teljes stratégia több millió dolláros mínuszban volt, hiszen láttuk, hogy a piacon minden vérzett, ahogy mondtuk folyamatosan, és a mai napon ennek ellenére óriási teljesítmény van, hogy legalább pénzénél van mindenki, de sokan vannak, akik 10-15, és van, aki akár 50%-os profitban is van. So please inform your clients, for everyone who make a deposit, this strategy will not exist. Please withdraw your money because of all the major updates and upgrades that they are happening on the Signally and Binance Link program. Take the profits, buy your wife a purse, Louis Vuitton, buy your wife new shoes, or take them for the vacation. Úgyhogy ezennel szeretnék mindenkit tájékoztatni, hogy a Big Whale stratégiát ugye le fogják zárni, és tájékoztassatok mindenkit, az ügyfeleiteket és minden kollégát, hogy vonják ki a pénzt a Big Whale stratégiából, és a kedves hölgyeknek elsősorban vásároljanak egy Louis Vuitton táskát, vagy csináljanak bármit vele, tehát a teljes összeget, ami bent van, profittal együtt ki lehet most vonni. Once again, we are speaking about the strategy. We are speaking about the strategy that is positioned in altcoins. 2 months ago, millions of minus. Today, it's a day of celebration. You are either on 0 or up to 50% in plus. Tehát még egyszer arról a stratégiáról beszélünk, ami altcoinban van, és látjátok, hogy az altcoinok még csak pár napja kezdtek mozogni, tehát pár hónapja vérzett minden ezen a
területen több milliós mínuszba volt ez az egész alap is, és jelen pillanatban tényleg ünnepelnünk kell, hogy mindenkinek a pénze visszajött, minimum arra az összegre, amit befizetett, de vannak nagyon sokan, akik látványos nyerességgel tudnak most zárni. Ladies and gentlemen, FinUp as a platform, it will exist with new opportunities, new strategies. Just the strategy as such, big whale strategy as such, is closing. Not even one person is in minus. Everything is going out from this strategy with the profits. Tehát óriási fejlesztések vannak a FinUp-ban, tehát a FinUp-ban nem szűnik meg semmi. A Zignali, a Binance Link-el a háttérben rengeteg új dolgot hoz, stratégiákat, kizárólag a Big Whale stratégia fog megszűnni, úgyhogy idáig sikeresen tudott teljesíteni, mert a piaci kihívásokkal ellentétben itt meg tudtuk őrizni a pénzt, senki nincs mínuszba, de sokan ugye profittal tudnak kiszállni belőle. Please take the money, take the profits, invite your wife, travel with your kids, buy your wife a purse. Once again, everything is related to your family and kids. Tehát még egyszer, teljes összeget ki lehet belőle venni, a profitot, a családot vegyétek előre, a hölgyeknek vegyetek egy gyönyörű táskát, vagy utazzatok el a gyerekekkel egy vakációra, és mindenki ki tudja vonni a pénzét, és helyezzétek előtérbe egy picit a családot ebben a pillanatban. I already get the informations for single people go to party. És kaptunk egy infót is a háttérben, hogy fontos, aki nem családos, hanem esetleg egyedülállók, ők pedig szervezzenek egy nagy bulit, és minket is hívjatok meg oda. Okay, let's be serious for a few minutes. Once again, FinUp is a platform, will exist with the strategies. But once again, if you are putting money inside of other strategies, of course, there is not 100% security. It was related only to the big whale strategy. So once again, if you put it in, it's once again on your own risk, like we are already aware of it. Ugye, tehát még egyszer csak komolyra visszavéve a szót, még nem bulizunk egy pillanatig, hanem csak a Big Whale stratégia, ami meg fog szűnni, tehát most ki lehet venni belőle a pénzt, a teljes összeget, ami benne van, a többi stratégia van, rengeteg stratégia fog még érkezni, amiben szabad beletenni, de a többi stratégia ugye saját kockázatvállalási hajlandóságunknak megfelelően, mert nincs az alapbetétre garancia, úgyhogy mindenki használja saját belátása szerint. So you can do the withdraw. If you will not do your withdraw, based on the updates and upgrades that they are happening on Binance Link program, the withdraw will happen automatically. Akihez esetleg nem jut el az információ, vagy nem vonja ki a frissítések kapcsán, amit csinálnak az Ignalival és a Binance Link-el a platform kapcsán, eleve amúgy is automatikusan a stratégiából ki fog kerülni, és a saját egyedi tárcátokon, a FinUpon belül ott lesz a pénz. So once again, we cover the FlipMe, we cover the transferability, we cover once again the strategy that not even one single person it's in minus. We are speaking about the big whale. Ladies and gentlemen, I will just give you a few informations about the entire ecosystem and of course Ultron Foundation. Úgyhogy lefettük a FlipMe-t, hölgyeim és uraim, az NFT kihelyezhetőséget, beszéltünk a FinUp Big Whale stratégiájáról, amit fantasztikus szeretném hangsúlyozni, hogy senki, egyetlen személy sincs $1 sem mínuszban, úgyhogy már csak egy pár szót szeretnék mondani a teljes ökoszisztémáról és az Ultronról. When we are speaking about the big whale, the platform as such, from the Ultron side, it's done, it's developed, it's tested, and it's already running on top of the testnet.
Ugye a Big Whale platformról, ha beszélünk, az Ultron fejlesztéséről, készen van, már működik, és a tesztneten folyamatosan tesztelik. Now, once again, I assume that in the next 2 to 4 weeks, the launch of the platform as such will happen. Once again, with the Ultron team, we are already picking up the dates when this will happen. All the informations we will clearly put out and inform the entire community on a weekly calls. Én azt feltételezem, hogy a következő 2-4 hétben a hivatalos indulás meg fog történni, folyamatosan egyeztetünk az Ultron csapatával, és közösen fogjuk kiválasztani azt a napot, amikor az élő indulás megtörténik. Természetesen folyamatosan tájékoztatni fogunk mindenkit, és pontosan tudni fogtok erről a dátumról. So the Big Whale as a platform, once again, it will open their doors. They will open and attract other outside projects in order to launch their own project. Even more important, FlipMe and FinUp are literally now contributing for the payouts. Of course, the third stream of income for the Big Whale package holders is, of course, earned bet with the Lotto Day. Ugye, tehát elindul a Big Whale-nek a platformra, és hamarosan megnyitja ajtajait a külsős projekteknek az érkezéséhez, ami a teljes ökoszisztémának a megismeréséhez hozzá fog járulni, és a FlipMe, illetve a FinUp hozzájárul már a Big Whale kifizetéséhez, és ne felejtsük el, hogy az earnbet a Lotto Day-jel együtt ők is ezentúl hozzá fognak ehhez járulni. As it was promised from our partners, once again, the roadmaps, the plans, the vision, the targets, all the documentation is coming in the next days and in the next week. Once again, all the informations, of course, we will share with everyone on a weekly calls every Monday and every Tuesday. Tehát, hogy a partnereink is elmondták és ígérték, az összes útvonalterv, az összes dokumentáció a különböző témák kapcsán érkezik a következő napokban, hetekben, és amint megvan, mindig, ahogy ígértük, azonnal eljuttatjuk hozzátok. I think I lost you a bit, but I think we are at the end once again. My dear Gabriela, Olivia, Mr. Standa, my dear Hungarian community, thank you very much for being with me on Wednesday, 9 p.m. Central European Time. We will do our best in order to give you even more information and even more confidence. For today, I would like to say good night and see you soon. Nagyon köszönjük mindenkinek, aki itt volt, köszönjük a tolmács kollégáknak, hogy az információt segítettek az összes közösségi tagunkhoz eljuttatni. A végéhez értünk ehhez, és köszönjük Domennek, hogy ennyire sok információt hozott, ahhoz, hogy még magabiztosabban és nyugodtan tudjon mindenki a saját termékeivel kapcsolatban ugye sáfárkodni, mondanám így szépen magyarul. Thank you very much. Köszönöm szépen, and good night from Dubai. Thank you, Dom.